Köszöntöm Önöket, tekintsék meg mai adásunk tartalmát! Véget ért a 14. téli teremlabdarúgó bajnokság Kisteleken, ahol színvonalas mérkőzéseknek lehettek szemtanúi a kistelki sportcsarnokba kilátogató érdeklődők. A többfordulós esemény részleteiről Dancsok Zoltán, a bajnokság egyik szervezője számolt be stábunknak. Hogyan értékelnéd a kisteleki téli teremlabdarúgó bajnokság most lezárult évadát? Ismét eltelt egy év, 14. alkalommal került megrendezésre a teremlabdarúgó torna Kisteleken. Nem könnyű szezon után vagyunk túl. Minden csapatnál nehézséget okozott az időpontok, a megrendezésre kerülés, hogy hogyan, miként, milyen összeállításban, milyen taktikával vegyenek részt a tornán. Úgy gondolom, hogy sikeresen tudtuk venni ezt az akadályt. Idén 14. alkalommal több mint 1600 gól esett a tornán. Hála Istennek semmi nagyobb sérülés nem történt. Bízom abban, hogy jövőre egy nagyon jó korosztályokat lehet majd látni, illetve csoportokat lehet látni a tornán. Idén a Proligát sikerült nagyon magas színvonalúra megszervezni, nagyon magas színvonalon és jó játékos állománnyal érkező csapatok jöttek el, úgyhogy bízom abban is, hogy az is növelni fogja a jövő évben a csapat létszámokat, tehát ott is egy látványos kuriózum fog a következő évben elénk tárulni. Úgyhogy összességében pozitívan értékelem ezt a tornát, bizakodunk a jövőben, hogy minél több csapat fog ide látogatni Kistelekre és részt venni a tornán. Milyen visszajelzéseket kaptál a játékosoktól, a játékvezetők, illetve az egész szervezés kapcsán? Nagyon örülünk, hogy minden csapat pozitívummal értékelte a munkánkat. Nyilván természetesen vannak olyan sérelmek, amikkel egy-egy bírói döntés, szituáció máshogy érez a játékos abban a pillanatban, de visszagondolva, végiggondolva a történteket, a mozzanatokat, mindenki pozitív szájézzel távozott a tornáról, és mindenki úgy nyilatkozott, hogy jövőre ugyanitt nekivág ennek a tornának is, és bebizonyítja, hogy igenis esetleg egy következő magasabb osztályba tud lépni és versenyezni. Te is pályára léptél a zárónapon, a szervezők, játékvezetők mérkőzésen. Hogy tetszett a meccs? Igen, minden évben ez egy visszatérő mérkőzés a számunkra, hogy úgymond a játékvezetőkkel egy kis fricskát, úgymond egy mérkőzést tudjunk játszani. Egész jó hangulatban telt, szerintem a nézők számára is jó volt, akik itt kilátogattak és megnézték ezt a mérkőzést. Hála Istennek hazai siker született, tehát egy góllal tudtunk nyerni a játékvezetők ellen. Lesz bármiféle átszerveződés a csoportokban a jövő évi tornán? Igen, lesz. Tehát több dologgal készülünk a következő évre, annál is inkább, mivel 15. alkalommal fog megrendezésre kerülni a torna. Ebből kifolyólag is ugye idén a Céliga 6 csapatos volt, ezt szeretnénk orvosolni, tehát a jövő évben ez biztos, hogy 10 csapattal fog lezajlani ez a torna, úgyhogy a D-ligából már most jeleztük a csapatoknak, hogy 4 csapat fog átkerülni a C-ligába, és ez így lentről fölfele feltöltésre fog kerülni. Bízunk abban, hogy az E-ligában is meg lesz a majd a 10 induló csapat, és akkor gyakorlatilag egy egész kerek tornát tudunk lebonyolítani 60 csapat részvételével. Köszönjük Kistelekváros önkormányzatának, hogy lehetőségre bocsájtotta számunkra a csarnokot, illetve minden lehetőséget megadott ahhoz, hogy egy tornát le tudjunk bonyolítani, valamint az összes támogatónknak és segítőnek szeretnénk megköszönni, hogy segítették a tornát, és abszolút jól le tudtuk bonyolítani ezt a rendezvényt. Fél év záró dázmutatót tartott a ProArt alapfokú műszeti iskola, mely az ott tanuló diákok bemutathatták az eddig tanult koreográfiákat, illetve hogy mennyit fejlődtek ebben a fél évben. Stábunk Zsom Olivérre, a ProArt társadó igazgatójával készített interjút. Az imént ért véget a ProArt alapfokú művészeti iskola fél év záró tánc bemutatója. Mi volt a rendezvénynek a célja, és hogyan értékelnéd a produkciókat?
Hát ugye ugyanúgy, ahogy az iskolákban, az általános iskolában, a középiskolában ugye eljön a fél év, valamilyen szinten szeretnénk ugye a szülőknek is valamilyen visszajelzést adni, hogy körülbelül a gyerekek hol állnak tudásban, mit tanultak eddig, és hogy mit fogunk még fejleszteni rajtuk. Úgyhogy nagy örömünkre szolgált, hogy ebben az évben itt a csarnokban meg tudtuk ezt mutatni. Nagyon-nagyon boldogok vagyunk amiatt, hogy ennyien eljöttek. Nagyon sok táncosunk itt volt, és a szülők is eljöttek, voltak nehézségek, ugye itt a szülőértekezlet, stb., de nagyon-nagyon rugalmasak voltak az osztályfőnökök is, az igazgatónő is, úgyhogy nagyon köszönjük nekik, hogy ezt ilyen jól és könnyedén megoldottuk. Úgyhogy én úgy gondolom, hogy a szülők is kellőképpen kaptak egy visszaigazolást, hogy a gyerkőcök hogy állnak, és készülünk arra, hogy a tanév végén egy még nagyobb szabású és még szebb műsorral álljunk elő. Ugye ebben a tanévben az lett a tanároknak kiadva feladatnak, hogy próbálják úgy belecsempészni a társastáncnak az alaplépéseit, hogy valamilyen kis mégis színes és vidám produkció létrejöjjön, és ezért örültem is neki, hogy láttuk, hogy tényleg benne vannak az alaplépések, tehát a gyerkőcök úgy játékosan megtanulták az alaplépéseket, hogy szinte észre se vették, és mégis egy olyan produkcióval álltak elő, ami színes volt, és mindenki által szerethető és kedvelhető volt. Úgyhogy úgy gondolom, hogy ezt nagyon szépen teljesítették, és ami a legfőbbképpen örülmünkre szolgált, hogy látszódott a gyerekeken, hogy ugye kaptak a tanév elején egy olyan ígéretet, hogy amelyik produkció színes, ő esetleg kaphat tanév végén egy ruhát, teljes kollekciót, amihez az új versenyszámokat, vagy az új produkciójakat be tudják mutatni, úgyhogy bízunk benne, hogy ez is előrébb vitte őket, és most jövő héten ki fogjuk hirdetni, hogy melyik csapatok fogják ezt megkapni, úgyhogy remélem, hogy mindenki ösztönözve lesz még jobban, és évvégén egy még szebb produkciókat fogunk látni. Milyen hagyományokra tekint vissza ez a rendezvény? Ugye Jóska bácsi és Erika néni idején is mindig volt fél év záró gála. Általában ugye azt a termünkben próbáltuk megmutatni, és próbáltuk gyönyörűen megszervezni, de ugye az kicsi volt. Tehát egyre nagyobbak vagyunk, és egyre több gyerkőc jár nagy örömünkre hozzánk, tehát hogy ismét Proártnak lesz egy olyan, vagy van egy olyan híre, hogy ide szívesen jönnek. Tehát ennek nagyon örülünk, és annak is, hogy ennyien voltunk, és ugye, hogy kinőttük azt a tánctermünket, és hogy már itt tudtuk bemutatni ezeket a táncokat. Ugye azt sem szabad elfelejteni, hogy annó még a kollégiumba kezdtük, tehát a kis teremben ott voltak az edzések, ott voltak ezek a művészeti iskolás órák. Most már ugye rugalmasabban tudjuk kezelni, ugye az általános iskola aulájába is vagyunk, a mi tánctermünkben is vagyunk, úgyhogy úgy gondolom, hogy kellőképpen fejlődünk, és hogy egyre többen is, és egyre szebb dolgokat tudunk bemutatni. Csirászatással foglalkozó ökömúhelyre és tapasztalatcserére került sor a Kistelki Múzeumkertben, ahol az odalátogatók megoszthatták egymással saját tapasztalataikat, illetve a csirászatással kapcsolatos praktikáikat. Az eseményen Szabó Madarasi Edittel és Ott Gabriellával készített interjú stábunk, aki a csirászatás fontosságáról, illetve magáról a projektről beszéltek. Vadócba rózsát oltok, hogy szebb legyen a föld című projekt keretein belül ökömúhely és tapasztalatcserére került sor csíráztatás témakörben, itt Kisteleken a Múzeumkertben. Mi ennek a projektnek a célja, pontosabban mit lehet erről tudni? Hát az alapvető célunk az a kiskerti gazdálkodásnak az újra népszerűsítése, hiszen ez azért évtizedekig, évszázadokig megalapozta a családok önfenntartó létét, és mostanra pedig már nagyon elszoktunk attól, hogy a saját élelmiszerünknek akár csak pici százalékát vagy részét is előállítjuk, pedig nyilván erre lenne lehetőség, és ennek a projektnek a keretében megpróbáltunk egy csomó olyan tájfajta zöldségmaggal kísérletezni, zöldséggel kísérletezni, amik azért viszonylag egyszerűen és biokörülmények között is termeszthetők. Ez most be is bizonyosodott, hogy nagyon sok fajta olyan nagyon sok olyan fajtánk van és lett magunk is belőle, ami tökéletesen jó termést hozott mindenféle vegyszer nélkül. Nyilván közben gyűjtöttük az ehhez szükséges tudást is, mint ezeken az ökoműhelyeken is ezt próbáljuk egymással megosztani, és várjuk azokat a jelentkezőket, akiket ez a fajta kiskerti vagy kicsit nagyobb léptékű gazdálkodás érdekel, mert további tervünk az, hogy feldolgozásba fogunk, és megpróbáljuk azokat a fajtákat mindenféle zöldségből összegyűjteni, amelyek a legalkalmasabbak mondjuk szárítani, vagy legalkalmasabbak létkészíteni, vagy valamilyen zöldségkrémet, pasztát,
És úgy gondoljuk, hogy ez így ezzel a hozzáadott értékkel elkészített termékek viszont már megélhetést adhatnak akár azoknak is, akik most már úgy látják, hogy a mezőgazdasággal foglalkozni teljesen reménytelen. Mi hiszünk abban, hogy a földdel foglalkozni nem reménytelen soha, semmikor, hanem mindig jó és mindig szükséges, és erre próbálunk most egy kis reménysugarat, és számunkra már van jó néhány bizonyíték, mi ismerünk jó néhány olyan példát, ami igenis működik és sikeres, és majd a további programjainkra is várjuk a jelentkezőket, erre majd különböző portálokon fogunk különböző hirdetéseket is megjelentetni, és közvetlenül e-mailben is fogjuk azokat az embereket bombázni, akik már érdeklődést mutattak a programjaink és ezek iránt, a dolgok iránt. Volt szó az előbb arról, hogy további programok is várhatóak. Mik lesznek ezek pontosan? Hát most még a csiráztatással foglalkozunk, és a következő programjaink pedig már közvetlenül a gazdálkodással lesznek kapcsolatosak, ahol őshonos és tájfajta növényeket fogunk megismerni, különböző típusaikat, ezeknek a beszerzési lehetőségét, a öko- vagy biotermelési lehetőségeiket, és próbálunk olyan hálózatokat kialakítani, hogy különböző gazdák különböző fajtákat termeljenek, amiket aztán így központilag beszerzett eszközökkel fogunk tudni feldolgozni, és reményeink szerint komoly, jó minőségű élelmiszereket tudunk előállítani ezekből a bio vagy öko körülmények között termett zöldségekből, zöldségfajtákból. És mikor zárul ez a projekt, meddig tartanak még ezek a programok? Hát a Norvég Civil Támogatási Alap által támogatott projektünk hivatalosan áprilisban zárul, de nem szeretnénk befejezni ezt a tevékenységet. Nyilván egy ilyen mezőgazdasággal kapcsolatos dolgot nem lehet április 30-án lezárni vagy befejezni, tehát addigra elvetjük a magokat, elültetjük a palántákat, és aztán tovább folytatjuk önszerveződő módon ezt a dolgot. Mi is pontosan a csíráztatás, illetve miért fontos azt, hogy tudjuk minden csínyát, bínyát? Csíráztatás alatt igazából a magoknak azt a téli csíráztatását értjük, amikor nem elvetjük a magokat, hanem csak magát a friss csírát indítjuk el a növekedésnek igazából csak a korai szakaszában, és így fogyasztjuk el ezt a friss ételt, és igazából hát mi most két dolog miatt szeretnénk ezt bemutatni, vagy két dolog miatt szeretnénk itt a résztvevőknek picit tapasztalatokat, meg instrukciókat adni. Az egyik az, hogy ezt ugye otthon is nagyon könnyen el lehet készíteni, nagyon egészséges élelmiszert tudunk magunknak csinálni a téli időszakban, amikor ugye nincsenek friss zöldségek, meg élő, tehát nem tudunk élőt úgymond fogyasztani. Nagyon-nagyon nagy érték az, hogy itt viszont elindul ugye a kismagból egy élet, és akkor olyan táplálékot tudunk magunkhoz venni ebben az időszakban, ami enzimekkel, vitaminokkal, ásványanyagokkal van tele. Ez az egyik oldala. Másrésztről pedig így a projektünkben kistermelőkkel, illetve olyanokkal is foglalkozunk, akik szeretnének mezőgazdasági termelésbe fogni, és ebben így különböző utakat keresnek, és akkor úgy gondoljuk, hogy igazából a friss csírák azok mint termék is nagyon értékesek, ezt a vásárlók is értékelik, megkeresik. Hívtunk olyan vendégeket, akik erről tudnak majd mesélni, hogy ők hogyan értékesítik ezeket a termékeket. Csíráztatásra többfajta módszer is létezik, vannak esetleg különlegesebb praktikái ennek? Hát igen, igazából különféle eszközöket lehet alkalmazni. Házi keretek között, konyhai körülmények között igazából nem szükséges túl nagy beruházás, gyakorlatilag akár egy befőttes üveg és a tetejére egy kis szúnyogháló is megfelelő lehet, de vannak egyébként megvásárolható ilyen csíráztató edények műanyagból vagy agyagból. Aki viszont már nagyobb léptékben szeretné a csíráztatást végezni, annak már ilyen speciális, ilyen nagyobb műanyag edények is rendelkezésre állnak. Ez az, amiről majd az egyik biogazdálkodó vendégünk fog majd mesélni itt nekünk. De igazából tényleg, tehát, hogy ha ilyen konyhai vagy otthoni körülmények között szeretnénk, akkor nem szükséges, hogy nagy beruházást tegyünk emiatt. És ezeket az eszközöket hol lehet megvásárolni, ha valakit érdekelni ez a téma? Hát igazából az ilyen egyszerűbb eszközöket, mint az ilyen agyagedény, meg ilyen kisebb műanyag csíráztató tálak, azokat bioboltokba, ilyen reformboltokba lehet leginkább megvásárolni. De nagyon sok ilyen egyébként most már az interneten is meg lehet rendelni.
Milyen magvak kerülnek itt most ezen a rendezvényen bemutatásra? Hát nagyon sokféle magot elindítottunk erre az alkalomra. Van, ami nagy sikerélmény, van, ami picit kevésbé lett sikeres, de igazából pont ezeket is szeretnénk majd megbeszélni, így a tapasztalatokat, hogy esetleg melyik miért sikerült jobban vagy kevésbé. Hát van nekünk a kisebb csirák közül lucernát, brokkolit, retek magot, meg zsázsát indítottunk el. Nagyobbak közül pedig a most nagyon divatos mungóbabot, szójababot, csicseri borsót, ezekkel próbálkoztunk, és egyébként pont ezek a nagyobb baboknál van ilyen érdekes tapasztalat, hogy ezek azért jóval lassabban indulnak el, meg nagyobb odafigyelést igényelnek, úgyhogy majd most itt kiokosítjuk egymást. Megkezdődik a magyar állam tulajdonába és a nemzeti föld alap vagyoni körébe tartozó 3 hektár feletti kijelölt földterületek értékesítése, amely a megyében 300 darab földrészlet nyilvános elverezését jelenti. Tájékoztatjuk a tisztelt érdeklődőket, hogy a Földet a gazdáknak program keretében Csongrád megyében is megkezdődik a magyar állam tulajdonába és a nemzeti föld alap vagyoni körébe tartozó 3 hektár feletti kijelölt földterületek értékesítése. Az erről szóló jogszabályok végrehajtása megyénkben 300 darab földrészlet nyilvános elverezését jelenti. Az elverések időpontja 2016. március 1-től március 10-ig. Az elverésre kijelölt napokon reggel 8 óra és 16 óra között. Az elverések helyszínei Csongrád megyében. Szeged. A Csongrád megyei kormányhivatal élelmiszerlánc biztonsági főosztály épülete Szeged, Vasas-Szent Péter utca 9, 2016. március 1-től március 8-ig. A Csongrád megyei kormányhivatal műszaki engedélyezés és fogyasztóvédelmi főosztály épülete Szeged kereskedő köz 3-5, 2016. március 1-től március 7-ig. Hódmezővásárhely. Hódmezővásárhely megyei jogú város polgármesteri hivatalának díszterme, Hódmezővásárhely Kossuth tér 1, 2016. március 1-től március 9-ig. Hódmezővásárhelyi járási hivatal élelmiszerlánc biztonsági és földművelésügyi főosztály, növény és talajvédelmi osztály épülete, Hódmezővásárhely Rárosi út 110, 2016. március 1-től március 10-ig. A regisztrációra az árverési napokon reggel 8 és 10 óra között kerül sor, az aznap árverésre kerülő valamennyi földrésze tekintetében az árverési hirdetményekben rögzítettek szerint. Az egyes napokon árverésre kerülő ingatlanok pontos adatai az árverési hirdetmények mellékleteiben találhatóak. Felhívjuk az árverezni szándékozók figyelmét, hogy az árverésen részt venni és vételi ajánlatot tenni személyesen vagy meghatalmazott jogi képviselő útján lehet. Az árverésen árverezőként történő személyes részvétel esetén a jogi képviselet kötelező. Kérjük, hogy az árverezésre történő regisztrációra az árverezők feltétlenül hozzák magukkal a hirdetményekben megjelölt dokumentumokon, igazolásokon és hatósági bizonyítványokon túl az adóazonosító jelüket tartalmazó adókártyájukat is. A Csongrád megyei földterületek árverési hirdetményei elérhetők. Elektronikusan a Nemzeti Földalap honlapjának értékesítés menüpontja alatt és a Csongrád megyei kormányhivatal honlapján ügymenetek első menüpont 3 hektár térmértéket meghaladó földrészletek árverés útján történő értékesítése. Kifüggesztés útján Csongrád megyei kormányhivatal központi épületében Szeged Rákóczi tér 1. Az NFA megyei kirendeltségeinél árverés helye szerinti épületben, a járási hivatalok hivatali helyiségeiben, valamint az értékesítésre kerül földrészet fekvése szerint illetékes közös önkormányzati hivatalok hivatali helyiségeiben. Az elmúlt napokban 2 közlekedési baleset történt a Kisteleki Rendőrkapitányság illetékességi területén. 2016. február 8-án a kora esti órákban egy kerékpárost ütött el egy személygépkocsi Kistelek külterületén. A helyszínelés során megállapítást nyert, hogy a kerékpáros úgy közlekedett Kistelek irányából Kiskun-Majsa irányába, hogy jobbratartási kötelezettségének nem tette eleget, a forgalmi sávokat elválasztott terelővonal mellett, illetve azon közlekedett, amelynek következtében a vele szemben szabályosan közlekedő személygépkocsi baloldali első tükrével elsodorta. A balesetet okozó kerékpáros sérüléseket szenvedett. A baleset körülményeit a Kisteleki Rendőrkapitányság szabálysértési eljárás keretében vizsgálja.
2016. február 8-án a délutáni órákban Opusztaszer külterületén egy személygépkocsi vezetője a féktávolságon belül a gépkocsija előugró őzet elütötte. A balesetben dologi kár keletkezett, az intézkedő rendőrök megállapították, hogy a gépkocsi vezető nem vonható felelősségre a közlekedési esemény bekövetkezéséért. 2016. február 7-én a kora délutáni órákban érkezett bejelentés szerint egy 14 éves fiatalkorú balástyai illetőségű személy a reggeli órákban lakásáról ismeretlen helyre távozott. A kisteleki rendőrkapitányság a fiatalkorú személy körözését rendelte el, és vadászok, polgárőrök, továbbá civil személyek segítségével megkezdte az ismeretlen helyen tartózkodó fiatalkorú felkutatását. A kutatás eredményesnek bizonyult, ugyanis a fiatalkorú személyt végül a kora esti órákban Szegeden találták meg. 2016. február 5-én a késő esti órákban biztonsági intézkedés keretében szállítottak a mentők kórházba egy beteg nőt Kistelek belterületéről, mert tartani lehetett attól, hogy a személy önmagában kárt tesz. Szintén biztonsági intézkedés keretében szállítottak vissza a kisteleki rendőrkapitányság járőrei egy beteg férfit, aki az opusztaszeri pszichiátriai otthonból távozott el 2016. február 7-én a déli órákban. Vas Terézia, a Szavak csillámló hóesése 2015 című antológiában megjelent műveiről, valamint a saját írói pályafutásáról, illetve a művészetek iránti szeretetéről beszélt stábunknak. A Szavak csillámló hóesése 2015 című antológiában több verse és novellája is megjelent. Mit tette lehetővé ezt a publikációt? Karácsony előtt, ősszel inkább, Trombitásné Morvai Terike néni szólt, hogy van egy ilyen lehetőség, hogy az Akkordia kiadó fog antológiát karácsonyra megjelentetni. Elküldtem két novellámat, meg néhány versemet, és egy darabig semmi választ nem kaptam, nagy hallgatás, egyszer csak fölhívott az igazgató telefonon, és elmondta, hogy elfogadták a beküldött alkotásaimat, meg fognak jelenni az antológiába. Így indult a dolog. Ebben az antológiában úgy ír magáról, mint festő, fafaragó, amellett, hogy költő is. Honnan jött ez a művészetek iránti vonzalom? Tulajdonképpen én költőnek nem tartom magamat, mert nem én írom a verseket, azok csak úgy jönnek. Azokat valaki valahogy súgja az agyamba. Úgy indult, hogy gyerekkoromban, én tanyán nőttem fel, és még nem tudtam írni, amikor már én a regényemet fogalmaztam. Arra gondoltam, hogy ha nagy leszek, akkor én könyveket fogok írni. Később, mikor már olvastam, akkor rájöttem, hogy először élni kell, rengeteget olvasni, majd ha élettapasztalatom lesz, azt meg lehet írni. Az élet hozta a tapasztalatokat, és a 90-es években úgy alakultak a történések, hogy akkor írtam meg az egyik kis regényemet, amire utalás történik az antológiai bemutatkozóba, illetve a 2000-es évek elején a nagy regényemet, ami még kiadásra vár. Verset írtam már gyerekkoromban is, de azok elvesztek, valószínűleg nem kár értük. Valamikor a 90-es években a lányomnak írtam egy altató verset, utána 2009-ben az öcsém halálának emlékére faragtam egy szobrot, és a szobor faragása közben a hang a fejemben, a szobor beszélt hozzám, és leírtam. Ebből lett a Fájdalom című vers. Ez a Fájdalom című vers majd márciusban a Napvilágíróklub Napvilágos prózák kötetében fog megjelenni, az elektronikus könyvtárban lesz letölthető, olvasható.
Utána a prózákat, mikor megírtam, én eszem ágában nem volt, hogy verset írjak. 2014-ben Sándor Attila segített nekem, hogy ezt a versemet megjelentette. Akkor invitáltak a költőklubba, és én nagyon tiltakoztam, hogy verset írni nem tudok. Most májusban, május elején az interneten rátaláltam a Napvilágíró klubra, regisztráltam, elküldtem ezt a versemet, elfogadták, és innen kezdve jöttek a versek. És elkezdtem fölrakni a verseimet, a prózáimat, költőtársak. Az ott regisztráltak a tagság, az bátorított, szépeket írt, kritikát írt, és ez hatalmas lendületet adott, segítséget adott. És az idén a Kisteleki Költőklub is meghívott a tagjai közé. Költői álnevet használ, mégpedig az Ilan Morisot nevet. Miért kellett a Vas Teréziát megváltoztatni? Vas Terézia néven már van írónő. Antológiákban szerepel, munkásmozgalmi írásai ismertek, nem lehetett ilyen néven publikálni. Egyébként nagyon sok Vas Terézia van, az interneten megtalálható, akik művészettel foglalkoznak. Vas Teréz színésznővel lehet összekeverni. Ilyen okok késztettek arra, hogy keressek egy nevet. A névválasztás az egy nagyon érdekes dolog volt, mert Bert Morisot, a francia impressionista festőnő az egyik kedvencem. Amikor már ez a névválasztás megtörtént, utána láttam a képeit, és nagy döbbenetemre valami nagyon hasonló stílusba tudok alkotni, mint ahogy ő alkotott. Vannak ilyen véletlenek. Az Ilan név vagy szójáték, az ilyen vagyok, Ilan vagyok, Ilan vagyok, Y-nal, ebből alakult ki. Van egy másik vonulata is a névválasztásnak, a Faragásaimra székely rovás írással, a VT monogram jobbról balra olvasva, ugye a V betű az az M, a T az az Y, és ugye YM-nek látszódik, és szinkronba kellett lenni a kettőnek, mert hogy én mindenféle művészeti ággal szeretném kifejezni azt, ami bennem van, vagy ahogyan a valóságot látom. Hol találhatjuk meg az ön írásait? Az interneten megtalálhatók, a Napvilágíró Klub tagjaink és Ilan Morisot név alatt. Az elektronikus könyvtárban jelent meg a Napvilágos versek, a Napvilágíró Klub kiadásában ott olvasható az egyik versem. Márciusban fog megjelenni a Napvilágos prózák, ott jelenik meg majd egy novellám. A pieris.hu az interneten, ahol nem csak a prózáim, verseim olvashatók, hanem faragásaim, festményeim, rajzaim is megtekinthetők. Mik a költészettel kapcsolatos jövőbeli tervei? Nem annyira a költészettel kapcsolatosak, inkább a meglévő kis regényemet szeretném kiadatni, illetve átírás után a nagyobb lélegzetű, nagyobb regényemet is, ami nem egy egyszerű dolog. Pánszki Tamás festőművész emlékkiállítására került sor a Kisteleki Művészeti Iskolában, melyen Szabó György gyűjteményéből származó festményeket tekinthettek meg az odalátogatók. A most következőkben a tárlat megnyitóját, illetve a gyűjtővel készített interjúkat tekinthetik meg. Itt vagyunk a Kisteleki Művészeti Iskolában, ahol ugye Pánszki Tamás festőművész emlékkiállításának megnyitójára került sor ugye február 8-án, és az ön gyűjteményéből találhatóak itt alkotások. Mióta foglalkozik festmények gyűjtésével? 50 éve. De csak egy nagyon rövid ideig történt ez a festmények gyűjtése, körülbelül 5 évig, mert megragadott Bánszki Tamás munkái, ebből fakadóan az ő személyisége. Földiek vagyunk, földeákon született Tamás bácsi, én pedig földeákon nőttem föl, így közös talajról indultunk, és úgy tűnik, hogy az élet és világ szemléletünk is nagyon hasonló. Én azt gondolom, hogy az én személyiségem fejlődését az ő személyisége nagyon meghatározta, holott én gyakran nem találkoztam vele, jól lehet, hogy láttam őt a falu utcáján, amikor ment a táblával, a rajztáblával, és hát tudtuk róla, hogy ő az a
ember, aki mindig viszi magával a rajztáblát, meg azt a kis széket, amire leült. Ha valaki véletlen nem ismerni a nevét, mit lehet pontosabban tudni Bánszky Tamásról? Bánszky Tamásról én azt gondolom, azt lehet tudni, hogy ő egy nagy betűvel írt ember. Azért mondom, hogy ember, és nem, hogy ember volt, mert Bánszky Tamás ma is él. Mert azok az emberek élnek sokáig, akikre a világ emlékezik. Őrá nem lehet nem emlékezni, még akkor is, hogyha átmenetileg évtizedekig némi hallgatás vette az ő tevékenységét körbe. Olyan ember volt, olyan ember, akkor maradjunk a jelen időben, akinek olyan belső értékei voltak, ami meghatározták az egész életét, és abból ő nem tágított. A munkái is bizonyítják, hogy nagyon nehéz körülmények között is meg tudott békélni, békülni a saját sorsával. Tehát ebből adódik számomra az az üzenet, hogy ember maradt mindig. Nem térítette őt el sem a művészetébe, sem az értékítéletébe, nem térítették el a különböző áramlatok. Ő tartotta magát ahhoz, hogy ő annak a földnek a szülötte, földeáknak, a magyar földnek a szülötte, és ő arra született, hogy ezt az élet sorsot közvetítse az utókor számára, meghagyja. Az emberi lényhez tartozik, és a világhoz tartozik az, hogy nyomot hagynak az emberek, az állatvilág és az egyéb természeti környezet és önmaga után. Ez ad arra lehetőséget, hogy önmagát képviselje. Tehát azt a belső értéket, amit ő kapott őseiktől. Ebből adódott számomra az az üzenet is, hogy tiszteld őseidet, mert ők adtak nektek, vagy neked életet, Istent, életet és hazát. Ez az üzenet nagyon fontos a számomra, és én azt gondolom, hogy az utókor számára is nagyon fontos lehet. Hogy hagyhat az ember az életében nyomokat, tehát egyrészt utódok folytán, leszármazottak folytán. Ő nem biztos, hogy az az ember volt, aki erre determináltatott, nem volt általunk ismert leszármazottai, nem házasodott meg. Ő elkötelezte magát egy életközösséggel, és ez az életközösség sokkal tágabb volt, és tágabb, mint egy családi kötöttség és közelség. Ő egy, úgy is lehetne fogalmazni, hogy egy eszmevilággal, a művészettel kötelezte el magát. Minden embernek szüksége van arra, hogy legyen neki valaki, barátja, rokona, családja, de egy olyan ember típus is létezik, akit Bánszky Tamás személyesen képviselt, hogy ő elkötelezte magát egy életközösséggel, a művészet világával, és a művészet világából egy kis csepp a tengerbe, amit ő képviselt, és itt látható. És ez a kiállítás itt csak Kisteleken látható, vagy ennek több állomása is van? Ezek a képek körülbelül 40-40%-a a láda fiába hevert 50 évig. A gyűjtő, tehát személy szerint én voltam a gyűjtő, beleszerelmesedett ezekbe a képekbe.
Ma se tudom megmondani pontosan, hogy melyik képben miért szerettem bele. Nem volt rá lehetőség, vagy legalábbis más területen dolgoztam aktív koromban, és most került rá sor 2013-ban Bánszky Tamás születésének 120. 2013-ban születésének 120. évfordulóján, hogy előszedjem ezeket a képeket. És azóta elindult vándorútján. Úgy fogalmaztam több helyen most már, tehát 2013-tól önjáróvá vált ez a kiállítási anyag. Maga Bánszky Tamás, tehát él, jár, kell, megy a világba. Körülbelül 12-13 kiállítás volt a elmúlt két év alatt, ugye, mert még most ugye 13 van, vagy 16 van, mert a fővárostól kezdve Nyíregyháza, Debrecen, Kisvárda, Szöged városa, hogy itthoniasan mondjam, és nagy örömömre szolgált, hogy ez az önjáró képanyag, ez az önálló kiállítás magától megy, megmutatja magát, és gyönyörködhetünk benne, és távlati terveink vannak, már innen is tovább tud gördülni a maga nyomvonalán, ha jól tudom, éppen a szomszéd városban, de azt is hagy jelezzem, hogy távlati terveink is vannak, tervem van, de lehet, hogy nem is nekem, hanem az égieknek van terve, az anyaggal és velem, mert eljutott a hírünk Lengyelországba, meghívásunk van, eljutott a hírünk Beregszászra, eljutott a hírunk Pécs mellé magyar lakta kisfalvakba, terveink között szerepel továbbá, és meghívásunk is van pápára, a Pápai Teológiai Akadémiára, és én úgy gondoltam, ha már ott van az anyag, akkor, mint hogy önjáró, ahogy mondtam, el fog jutni Pannonhalmára is. És magától megy, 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 és gyönyörködhetnek benne az emberek. És az itt kiállított képek közül van olyan, ami esetleg személyes kedvence? Igen. Mind. Ez az egyik dolog. De a másik dolog a levélíró katona, található ott, és hát nem utolsó sorban színes akvarelek, de talán még szívemhez közel állhat a vigyar atanyán, és de nem tudok választani. Köszöntök minden kedves vendéget, és én magam részéről átadom a helyszínt a megnyitó műsornak.
1961-es szegedi kiállítás kapcsán így ír Rődi Ferenc a Dél-Magyarország Napilapban. Művészi meglátásban és kifejezésmódban egy gazdag élet, hűség süt át a képeken. És ez az élet és hűség azokhoz köti Bánszky Tamást, akiktől származik, alföldi, közelebbről földre, aki parasztjaihoz. Földár község leírása részlet Kajszi Olga írásából. A ház berendezése jóformán mindenütt egyforma. A lakószobát a család inkább csak télen használja, nyáron a konyhában és a ház elején tanyázik a háznépe. Mint már említettem, a konyha a folyosóról nyílik, amint belépünk, az ajtóval szemközti falon kis ablak van. Az ablakból balra rakott tűzhely, jobbra asztal székkel, a jobb oldali fal mentén kredenc, nyitott felső része, rajta díszes, festett tulipános tányérok, a jobb oldali fal mentén, ha a helyből még futja, rögtönzött ágy, prics áll, a konyhából nyílik a lakószoba. Az ajtótól jobbra a búbos kemence, patkával vagy anélkül, bal oldalon fiókos szekrény, sublót, rajta apró csecsebecsék. És még egy pici idézetet engedjenek meg a rémolt ízlésből. Azt mondja, hogy télen a búbos kemence fölött szárítják az apró dughagymát. A kamrában tartják a humi egymást, lisztet, kukoricát, burgonyát, stb. Rossz időben ide szorul az apró jószág is. A folyosó végén van a nyári konyha, egy kis ablakkal néz az udvarra. Itt is rakott tűzhely van, de gyakori a szabad tűzhely is. Sokan nyáron faszénnel főznek az erre szolgáló kis kályhákon. A kályha szerkezete a következő, egy asztalszék tetejére négyzőgetes tűzhelyet tapasztanak, a tűzhely tetején két lyuk van, ez az edény helye. Ugyancsak két lyuk van, az elején is a tüzelő számára. És elindult egy életpálya, a szegedi piaristákhoz kerülve. Munkácsi honfoglalásának színvázlata. Csók István, Locz Károly, Fábó Pál és Mednyánszky alkotásai kötötték le a figyelmet. És Derék, öreg rajztanárom, Nováki Bertalan ösztönzött a távoli cél felé. Így tehát 1912-ben az érettségi vizsga után képzőművészeti főiskola rajztanár jelöltje lettem. Fennek fúró fecskék, fulladnak a korba, vizes fém bölcsesség lángunkat kioltja. Kibelezett béke, nyög, mint beteg állat, megtiport testére hideg fabak szállnak. Földszín szürke hala, jaj, talpú csizmája, tapossa a havat, simára, simára. Sűrű, sima, kemény a faj, szinte éget. Mécseszenű remény, őrzi a sötétet. Mécseszenű remény, őrzi a sötétet. 1914 őszén besorozták. Így a rajztanári tanulmányai csak 1918 tavaszán tanulmányi szabadságán tudta befejezni. Egy nagyon korai szegedi kiállításról már 1920-ban beszámolt a Színház és Társaság című színházi és művészeti szépirodalmi hetilap. Február 28-án nyílik meg Góth Imre, David Sándor és Bánszky Tamás festőművészek közös kiállítása. A kiállítás iránt nagy az érdeklődés, mert szereplői szegedi fiatalemberek, akik abbahagyva tanulmányaikat, végig szenvedték a háború borzalmait, és csak az utóbbi években kezdtek igazi komoly munkához. Bánszky Tamás a háború Devicsel szenvedte végig, és a legtöbb képét az olasz fogságban festette meg. József Attila, megfáradt ember. A földeken néhány komoly paraszt hazafelé indul hallgatag. Egymás mellett fekszünk, a folyó meg én, gyenge füvek alusznak a szívem alatt. A folyó csöndes, nagy nyugalmat görget.
harmadtá vált bennem a gond és teher. Se férfi, se gyerek, se magyar, se testvér, csak megfáradt ember, aki itt hever. A békességet szétusztja az este, meleg kenyeréből egy karaj vagyok. Pihen most az év is, s a nyugodt marosra, s homlokomra kiülnek a csillagok. Emberpróbáló évek után kezdte meg tanári pályáját 1920-ban, majd 1926-ban szülőfalujában közös kiállítást rendeztek az ugyancsak földáki Dehény Lajos iparművésszel. Több tanulmányúton is járt, külföldön a 20-as években. Tanulmányútjaim célja kettős volt. Tanulmányozhattam a világviszonylatban is a legnagyobb művészeti alkotásokat. Másrészt érdeklődéssel fordultam az élő vagy a közelmúlt művészete felé is. Szél fú, viszi a fák szagát. Nyárban tele tüdővel lélegzenek a dombok. A folyóban napfénnyel dobálják egymást a halak. Föléjük füzesek könyökölnek, mint a nagyapák. Szél fú, viszi a víz szagát, hegyek szagát. Mezők tündöklenek. 1952 és 1955 között Szegedre került, ahol a gépipari technikumban ábrázoló geometriát és rajzot tanított. Szeged, mintha diákkoron folytatnám, csak hogy a diákságot felváltotta a tanárság. Újra a Tiszaparton sétálhatok. A festő azonban nem elégszik meg a szegedi Tiszában. A napsugártól csillogó szőke vize elvezet észak felé, ahol a földeághoz hasonló község maga a paraszti népével és életével szinte folytatást ad a művészi munkálkodásomhoz. Szeged városi élete is nyújt témát, és alkalmat is a művészi önképzéshez a Távol utcai műteremben. Tehát Szeged, Tápé, és nyaranként még földeák is. Ez a három pont, melyek meghatározzák munkám területét. Szép vagy hazám! Kapáló lányok énekelnek. A szél éneküket ráteríti a vízre. Hadd ragyogjon! Szép vagy hazám! A parton elfáradt lábát mossa egy öreg asszony. Fecskék szállnak körülötte. Most fölnevetne, ha nem lenne 70 éves. Szétcsapná karjait, és a fénybe dőlne. A végtelenül szerényen és magányosan élt idős művészt mindenki tisztelte, szerette. Tamás bácsi úgy szórta szép közöttük finom lírájú akvareljeit, mint egy leveleit hullató öreg fa, mely épp oly észrevétlen távozik a természetből, mint ahogyan ő elment most a mi körünkből. Írta Szelesi Zoltán 1971-ben. Harangszóból kandikál ki az este. Szél fú, viszi a vacsorák szagát. Jó ízű vagy hazám, mint egy paraszt kenyér. Örömet adsz a számba, ha bánat ér. Hozzád megyek éhemben, szomjadban, öledben alszom. Te kárpótolsz halálomért. Én aki megyek a dobedói harctérre, feltekintek a csillagos nagy égre, csillagos ég, merre van a magyar hazám, merre sirat engem az édes Oh.
Kajszi Olga szakdolgozatának készült soraival festettük ide földállt. Majd elhangzott Buda Ferenc Mécses szemű remény, Ladányi Mihály szimfónia, József Attila megfáradt ember című versei. E versek mellett idézetekkel és saját napló bejegyzéseivel idéztük meg, s tisztelettünk katonadalokkal a mai kiállítás megnyitón Bánszki Tamás előtt. Köszönjük szépen! Sok-sok éve támogatja a Glob Vándorok színtársulatot. Helyi barátaink, ők, pedagógusok, iskolához közel álló személyiségek, újságíró, művész, művészpalánta, ifjak és idősebbek, és mindig nagyon örülünk, hogyha a kiállításainkon részt vesznek. Ők igazából Shakespeare-i vidámsághoz szoktak, de meg tudnak minket lepni nagyon komolyan ható és nagyon mélyen szántó gondolatokkal is minden mellett. Ezt a kiállítást sikerült úgy összehozni, hogy rengeteg kapcsolat mindenféle szálon megmutatta magát. Legelőször Hajnal Gábor főadáki polgármester volt, kérném, hogy egy-két szóval járuljon hozzá az itt lévők ismeret gyalakításához. Kedves érdeklődő, kedves ide látogatók! Hát félek, hogy kevéssé tudok olyan szép műsort adni, mint ahogy itt előadták a hölgyek és az urak. Tisztelettel és szeretettel köszöntöm Önöket, Földák polgármestereként, kis delegációnkkal érkeztünk ide, szíves invitálásnak elegettéve. Ezt a kiállítást már többször láttuk, hiszen Gyuri bácsi és Szegeden már jelezte nekünk, hogy Kisteleken lesz ez a következő állomás. Ami számomra azért volt jelentősége, mert az Árpáddal már egy néhány éve ismerjük egymást, egy közös gyökér mentén, ez pedig Gencshárt és Óföldák. Akkor még Óföldák polgármestereként volt tevékenykedtem, és ott kerültünk kapcsolatba, amikor egy osztálytalálkozó után fölmerült az a gondolat, hogy esetleg valami tudnánk valami közöset is alkotni, vagy legalábbis beszélgessen. És innen az ismertség. És itt megcsillant a szemem, hogy igen, Kistelek, nem is gondoltam egyébként, hogy esetlegesen itt fog kapcsolatot teremteni ezzel a két dolog, hogy a művészeti iskolán keresztül, vagy itt ennek a helységében lesz az a kiállítás, de azért nagyon-nagyon örültünk és láttam. És utána, amikor megkaptam a meghívót, akkor tényleg Árpád fölkért arra, hogy néhány szóval köszöntsem, vagy nyissam meg ezt a kiállítást, akkor én erre szívesen vállalkoztam. Igaz, hogy volt egy kis izgalom bennem, mert én holnap felügyülésünk lesz, és féltem, hogy esetleg a dátumokat én összekevertem, de aztán szépen kisimultam, mint ahogy ez szokott is egy ilyen dologban lenni. Külön köszönöm akkor a meghívást, és Külön bácsának is, hogy meghívott, illetve az, hogy megőrizte nekünk ezt a szép képeket. Az biztos, hogy a kistelekiek nagyon szerencsések, hiszen ők egy élő legendával dolgozhatnak, vagy lehetnek tanulni, és ez pedig Szombathelyi Árpád. Az ő személye az nekünk a Bánszki Tamás. Éppen tegnap mondta Domingo, mondta, hogy kérdezték tőle, milyen élő legendák lenne, hogy élőnek jobb, mint legendának. Úgyhogy ez lett különösen szerencsés. Nekünk csak a legenda maradt, viszont nagyon mérhetetlenül büszkék vagyunk rá. És akkor még mi Kófeldáki polgármester azért ott az építészeti örökség azért így jelentős a megyében is. Földákról ez nem mondható el, hiszen egy új település 1846-os létezési településről van szó. Itt mi elsősorban a Bánszki Tamásba tudunk belekapaszkodni, hiszen ő az a személy, aki esetleg a hírünket pihenti a világba, és viszi is reményeink szerint. Az biztos, hogy a képzőművészet, a zenetudás, a tánctudás, éppen ez, ami itt ebben az iskolában folyik, ez egy mérhetetlen irigységgel tölt el, hiszen
a sors nekem más utat szabott, és ebben nekem nincsen, nem kaptam nagy tehetséget, sőt, talán semmiért se. Nagyapám az kántor volt, úgyhogy ebből nem sikerült egy csöppet se örökölnöm, úgyhogy én meglehetősen irigy vagyok erre a dologra, és semmi földi javakra nem vagyok irigy, talán ilyen mondom, hogy szerencsés vagyok, de ha akármilyen ügyes kezű, jó hangú vagy zenében jártas emberrel találkozok, mérhetetlenül irigy vagyok rá, hogy a teremtő miért adta neki azt a lehetőséget, és nekem miért nem. De hát így kerek a világ, nem tudom mindjárt ilyen egyformák lenni, nem is akarunk és nem is lehet. Ezért azt mondom, hogy becsípjük azt, ami van. És igazából van bennem egy kis, és el fogom mondani, hogy van bennem egy kis keserűség a Bászki Tamás, aki ismeri majd esetlegesen, szeretettel várom mindenkit Földákon és Óföldákra is, mint volt polgármester, de azért oda is egy kicsit oda húzt a szívem, oda is, meg vissza is. Ahogy mondtam, az egyik a szívem csicske, a másik a szívem közepe, hogy volt lehetősége a településnek, Földák községnek arra, hogy méltó emléket állítson Bászki Tamásnak. Dein Lajos utcánk van, igaz, hogy nevezték mindennek, de most már kisimult a rendszerváltás után talán az a név. De akkor, amikor még néhány évvel ezelőtt Fős Sándor utcánk, illetve Sallai Irna utcánk volt, akinek a szerepe meglehetősen hányatatott, és nem javasolták, hogy ezt az utcaneveket meghagyjuk, vagy meghagyják az előző vezetésnek, akkor lett volna lehetőség. Nagyon szép az Orgona név, meg nagyon szép a Fecske utca név, nagyon gyönyörű, de talán kicsit keserű szájízzel mondom, hogy lehetett volna méltó személy találni arra. Hát ha csak az országosan gondolkodunk, a Széchenyitől kezdve, jobb, akár Deák Ferencen keresztül, de ha már a lokális helyi értékeket nézzük, akkor ott talán Oltványi Pál és Bászki Tamás ebbe a képben jobban beleillett volna. Reményeink szerint, hát reméljük, hogy tudunk valamiféle emléket állítani, amit Gyuri bácsi egyébként állított, hiszen az ő gyűjteménye látható itt. Nekünk is van az önkormányzatnak tulajdonában is, Rácsonyi bácsitól örököltünk nagyon sok Bászki Tamás képet, és ez egyébként már volt Földákon kiállítva egy nagy kiállítás keretében. Ezt szeretnénk, szerintem Gyuri bácsi ebben agitál, és most méltó pártra, mert tanár bennem, mert mindenféleképpen fogom támogatni, és nekem is ez feltett szándékom. Én nagyon gratulálok ezzel a műsorhoz, és gratulálok a Gyuri bácsinak is, hogy ismét elhozta nekünk, és önöknek nézzék jó nézegetést és jó gyönyörködést kívánok a képekben, és én meginvitálom önöket Földákra, Óföldákra, arra járnak, keressenek meg nyugodtan. Az én ajtom a polgármester irodába, az első ajtó, a balra az első ajtó. Nincs előttem se stázsa, se őr, se titkárnő, se senki. Ha egyedül vagyok, akkor csak egy kopogtatás is be lehet jönni. Olyan szerencsés helyzet vagyok, hogy még az ablakon se lehet kilát. Én nem látom, hogy ki, mert olyan a fényviszonyok olyanok, hogy az üveg az pont úgy sötétedik, hogy én nem látok ki, de belátnak. Úgyhogy ilyen szempontból azt szívesen látom önöket is, mint ahogy az összes érdeklődőt vagy odalátogatót. Köszönöm szépen, hogy meghallgattak, és mindenkinek kívánok jó egészséget, és mert a többit azt meg lehet vásárolni. Azt hiszem az a legfontosabb, akik vagyunk már egy páran, akik esetleg már abban az irányba haladunk, hogy ez nagy érték, de azt mondom mindenkinek az, és tényleg nagyon szépen köszönöm a meghívást, és tényleg további jó munkát és erőt, kitartást kívánok. Köszönöm. Azért jó, hogy edzett a kisteleki kiállítást látogató közönség, mert mindent igazából teherként oda rakhatunk az ácsorgó kölébe, és eddig mindig kibírták. Most még megkérném Gyuri bácsit, aki a tulajdonosa ennek az anyagnak, hogy látom, hogy van nálam egy olyan 15-20 oldalnyi, hogy esetleg ide jönnél és párszolgálom. Gyuri bácsi Debrecenből érkezett, igazából ő földeáki, de valami módon elkeveredett Debrecenbe, és azért időnként visszatalál. Úgyhogy légy szíves, akkor mondd el te is. Nem tudom megmondani, hogy debreceni vagyok-e, nem tudom megmondani, hogy földeáki vagyok-e,
Nem tudom megmondani, hogy Kisteleki vagyok-e. Hát ilyen vándor fiú vagyok, úgy látszik, én ilyen nem lettem. Mindenki, minden ember addig él, amíg emlékeznek rá. Erről maga az ember gondoskodik, de maga a természet gondoskodik. Mégpedig olyan formával, hogy mi itt élő emberek, bocsánat, emberök, nyomot hagyunk magunk után. Ez a nyom gyakran élő kövek, leszármazottak. Micsoda nagy öröm csodálni a gyerekeinket, az unokáinkat. Van, aki nem ilyen nyomot hagy, hanem ilyen közösségi nyomot, mint például Bánszki Tamás, és az irodalmat és különböző művészeti ágakat ápoló és gyakorló emberek. Tisztelnünk kell őseinket, mondja Vasalder, tiszteld őseidet, mert rajtuk keresztül nyertél életet, és örököltél Istent és hazát. Mondja Las Albert. Bethlen Gábor viszont mást üzen nekünk. Volt iskolám, a Debrecen Bethlen Gábor szakközépiskola névadója, pedig azt üzeni mindannyiunknak. Nem lehet mindig megtenni, amit kell. De mindig meg kell tenni, amit lehet. Én azt gondolom, hogy ez a generáció, apraja, nagyja, akik itt vagyunk, sok mindent átéltünk, és nem tudtuk megtenni. Gyakran, amit köllött volna, kellett volna, de próbáltuk megtenni, megtenni gyakran azt, amit lehet. Nekem az adatot örökségül, hogy 60 évvel ezelőtt rácsodálkozhattam Bánszki Tamás műveire, kijuthattam arra a tanyára, ahol a rokonságából valaki élt, nem merem mondani, melyik tanya, mert nem tudom pontosan megfogalmazni. És elkezdtem vásárolgatni a képeket a tanári fizetésből. És ott találtam többek között az akvarellek mellett ezt a sorozatot, amit ebben a szőben van. És úgy találtam, hogy ez nem igazán érintett meg az ottani körbe embereket, már olyan értelemben, hogy megvásárolják, és én azt mondtam, hogy ezt nem szabad itt hagyni. És 50 évig, 60 évig a láda fiába evett, és fél évente elővettük, megcsodáltuk. És Tamás bácsi születésének 120. évfordulója alkalmával elővettem, bekereteztettem, elindítottam 2013-ban. Önjáróvá vált ez a kiállítás, magától meg. Nekem nem kell semmit se csinálni, hát ezek mindent meg csinálnak. Komolyan mondom. Egy kicsit találom, azt nem megcsinálom, hát úttól van gurul a szekély magától. Körülbelül 13 kiállítás volt a két év alatt, Budapesttől Nyíregyházáig, Szegedig, Tápéig, hát és hát most Pistáig. Tehát magától, és megyünk szépen tovább Tiskunfélegyházára, jól mondom?
Ott bólogat a bajoszos ember. Jövő hónapban abban a városban fogjuk nyitni a kiállítást. Ne vegyétek és ne vegyék kicsepésnek, nem az én gyerek. Ennek az anyagnak és mint minden anyagnak sorsa van, küldetése van. Ennél jobb történelmi időszakban lehet, hogy elképzelhető, hogy nem lehetett volna elővenni, mint most, amikor földeáknak is szüksége van ahhoz, vagy arra, hogy nevét örepítsük. Hiszen földeákért építették az autópályát. Földeákért, hát akkor most már álljanak meg az emberek szája ki, nézzék meg a kiállításokat, és ne kerüljék el Ófölde-ákot, bár nem nincs ott a polgármester úr, de hát azért szívén is elég. Én azt gondolom, hogy mi így tudunk nyomot hagyni az életünkből. Így tudjuk továbbadni az örökséget. Akkor vagyunk és leszünk egészségesek, hogyha jó kapcsolatban maradunk magunkkal, néha hogy háborunk, bocsánat, én. Ha jó kapcsolatban vagyunk környezetünkkel, de valamilyen formában legyen jó kapcsolatod Szabó Gyurka, és nektek is üzenem valamennyire. Köszönöm szépen, tényleg csak egy-két mondatban összefoglalnám az itt látható anyagot, úgy, ahogyan az én tudásomra ez lehetőséget ad. Amit Gyuri bácsi itt mutatott kollekciót, ez a Bánszki Tamás olasz hadifogsága alatt készült, a fogságban konkrétan. Nekem rögtön az ugrott be, hogy mennyire nem tudja az embert megtörni még egy ilyen sorscsapás sem, mint mondjuk az első világháború és a hadifogság, amit mások esetleg még szerencsétlenebb módon Oroszországban töltöttek, de Olaszország is azért csak kemény lehetett. Nem beszélve a harctérről, ahol szintén készültek gyönyörű munkák, hogy mégiscsak a magyar föld látható rajta. Lehet, hogy ott vannak a hegyek, lehet, hogy ott vannak idegen épületek, de az emberek, a katonák a fák alatt, azok pontosan úgy állnak ott, mint cséplésére az Akácsa hűvösébe a földeági határban, a kisteleki határban állhattak, mondjuk éppen békeidőben. Szerintem ezen érdemes elgondolkodni. Egy katona, akinek a családja itthon maradt, a szerettei nagyon hiányozhatnak, levelet ír, és már tudja, mikor indul haza a vonat, már tudja, hogy haza fog érni, már tudja, hogy vége az egésznek, és pontosan úgy ott, mint mondjuk otthon a ház előtt a lócán, mintha valakit karácsonyra vagy disznóvágásba hívna, hogy húsvéti üdvözletet írna. És bennem ez fogalmazódik meg, mikor bánszki képeket látok a háborús időből. Aztán az is rendkívül fontos, mondtam, hogy nagyon sok számon kötődött most már hozzá is, hogy egyrészt én gyerekkoromban sokat hallottam, hogy van földeákon egy festő, amikor 64-től 68-ig Gecsáton értem a Nálai Majorban. És most kezdek csak ráeszmélni, hogy Bánszki abban az időben ismerhette Nálai Sándort, a kastélyépítőt, Nálai első Gézát és második Gézát, a Gecsáti kastélyépítőjét,
Návai Lászlót, az Ófüledi kiskastély építőjét, Návai Mihályt, a nagy kastély építőjét, ismerhette az egész környéket, a Kornél erdőben sétálhatott, láthatta az indiai lótuszokat, ott a forrás, illetve hát akkor még működő langyoskút mentén, amit én már nem láthattam, pedig higgyék el, abban a tóban, ahol ezek a gyönyörű indiai lótuszok tenyésztek, már elnézést a kifejezésért, de én még ugrottam nagy seggeseket. Nem tudom másképp mondani, nem nagy a tó, de amikor arra kirándultunk, ki nem hagytuk volna a világ minden kincsére, hogy bele menjünk abba a langyos vízbe, ami most már szerintem nem nagyobb tavacska, mint ez a terem. De például Nagy veletek legutóbb egy slangucra épott ugrottunk össze, de ez csak véletlen volt, de nagyon kedves dolog. Aztán én ugyanabban a körben kezdtem tanulni, ahová Bánszki is járt a Tábor utcai körben, csak én mondjuk lényegesen fiatalabban, ő már idős korában került oda. Ugyanannak a szervezetnek lehetett tagja, mint amire őt idős korában megtisztelték a Magyar Művészeti Alapban. Ezzel mindig csodálkoztam, hogy egy ilyen embert, aki az Edvill és Saladár és Munkácsi nyomán nevelkedett és öntötte magába a tudnivalókat a festészetről, előbb esetleg nem méltóban ismertek el, de hál' Istennek azért rendezték ezt a kérdést. Nagyon gyönyörűek a munkái, amiket Tarpán készített, mert ott is dolgozott egy rövid ideig, és ez engem mindig Erdélyel köt össze, én erdélyjáró ember vagyok. Ő pedig már Tarpán érezte azt a kellemes atmoszférát, amit nekem mondjuk Erdély jelent. Ha nincs kiírva, hogy Tarpa, álmomra nem gondoltam volna. Azt gondoltam volna, hogy Székelyföld szíve, amit ő festeget. És ami nagyon izgalmas számomra, hogy nyitott szemmel járó ember volt Bánszki, és van ott egy grafika épp a Gábor jobb válla fölött, ami engem egyszerűen megdöbbentően emlékeztet Tornyai János Búcsvágyal Sors című alkotására, ami nem azt jelenti, hogy lemásolta, mert ez egy teljesen más kép, az egy olajfestmény, ez egy hidegtű nyomata, és valami hihetetlen azonosság van az akkori emberek, a koszta, a tokácslisság, hogy így nevezem a szentesieket, hoztaság, akkor mondjuk a tornyaiság és a bászkiságban az Alföld ábrázolása, amitől még tényleg ilyen súlyos dolog, mint a háború se tudja elszakítani a festőt. Élvezzék a kiállítást, beszélgessenek róla. Én nagyon boldog vagyok, hogy eljöhetett ide ez a kiállítás. Az első látogató az ezelőtt egy 4-5 nappal volt, még a múlt héten, és azt mondta, hogy gyönyörű. Szerintem is ez egy gyönyörű kiállítás. Akkor ennek vegyes technikák láthatók itt, és profi mesteri módon megoldva. Csináltunk megint szokásunkhoz híven forrátbort, és egy kicsit teja is van azoknak, akik vezetnek, és a képzőmész körösök, illetve Kálmán Pali felesége, Zoki Földáki sütött süteményt is. Késnítjük majd az ajtót a kamera mögött, és hát vegyenek kezükbe egy kis pohárkával az innivalóból, és robogtassanak, és közben nézelődjenek. Jó szórakozást kívánok mindenkinek! Most következő mesefelolvasásunkban a Gyors Szánkócska című Mordvin tévmesét hallgathatják meg kicsik és nagyok, Molnár Éva hangulatos előadásában. Jó szórakozást kívánunk! Gyors Szánkócska, Mordvin népmese. A hegylábánál élt apó, anyó, meg volt egy ügyes legénykéjük. Fölkelt reggel a legényke, és azt mondja az apjának: apám, csinálj nekem szánkót! Apám, csinálj nekem szánkót! Csinált neki az apja szánkót? Mondja a legényke az anyjának: anyám, süssél nekem lepényt! Anyám, süssél nekem rétest! Hát sütött neki az anyja lepényt is, rétest is. Utána fölvette a legényke a bárány bundáját, és kiment szánkózni. Fölült a szánkójára, és énekelte: jó szánkócska, gyors szánkócska, mézédes legényke, csicsat, fürge botocska. Elé ugrik egy nyulacska, azt mondja neki: ó legényke, de szép az éneked,
Énekelj már nekem is! Azt mondja erre a legényke. Hát ülj ide elém, énekelek én neked is. Odaül a nyulacska a legény elé, azt mondja erre a legényke. Most aztán csukdám be a szemed. A nyulacska lehúnyta a szemét, a legényke meg elkezdett énekelni. Jó szánkócska, gyors szánkócska, mézédes legényke, csicsat, fürge botocska. Csicsat, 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 hát nem rácsapott a nyúl fejére. Utána megbetette a szánkójába. Puff, hátra dobta, énekelt tovább. Elé ugrott a róka, és most ő mondja neki. Legényke, legényke, de szép az éneked. Énekelj már nekem is. Énekelek én, csak ülj ide elém. Aztán hunydám be a szemed. Eléül a róka, lehunja a szemét, és elindulnak a lejtőn. A legényke meg énekel. Jó szánkócska, gyors szánkócska, mézédes legényke. Csicsat, csicsat, fürge botocska, csicsat, csicsat, csicsat. Rácsapott a róka fejére, utána meg bedobta a szánkóba, és már folytatta is az útját. Most meg a farkas, a haragos farkas ugrott elé. Ó, legényke, de szép az éneked, énekelj már nekem is. Énekelek én, csak ülj ide elém, csukd be a szemed. Odaült a farkas, a legényke meg elkezdte. Jó szánkócska, gyors szánkócska, mézédes legényke, csicsat, csicsat, fürge botocska. És utána nagyot csapott a haragos farkas fejére. Betette a szánkójába, és már folytatta itt az útját. Most meg eléugrott a rettenetes nagy medve. Ó, legényke, de szép az éneked, énekelj már nekem is. Eléneklem én neked is, ülj ide elém, húnyd be a szemed. Leül elé a medve, lehunja a szemét, aztán indulnak a lejtőn. Jó szánkócska, gyors szánkócska, mézédes legényke, csicsat, csicsat, fürge botocska, csicsat, csicsat, csicsat. Hát nem rácsapott a medve fejére. Betette a szánkójába, azt hazavitte. Az apja meg vart neki belőle medvesubát, farkasbundát, rókakucsmát és nyúlkesztyűt. Itt a vége, fuss el véle. A most következőkben a 14. alkalommal megrendezett kistelki téli telemlabdarúgó bajnokság eredményhirdetését tekinthetik meg. 14. téli telemlabdarúgó bajnokság eredményhirdetésén ismételtettek év is vége van a bajnokságunknak. Nagy szeretettel köszöntöm Molnár Tamás kistelkeres alkalmestelét, és egyben meg szeretném is kérni bajnokosság magát az eredményhirdetést, és elszólom a játékhelyet Molnár. Köszönöm.
Holokadász Dóra. Kordás Nándor. Gyere Nándor, várjunk a meglepetősre. Valamint Kárpot Péter jelenlőben idén került a versenybizottsági tagok közé, és itt a köszönjük. Valamint Kárcsok Péter és Zsoltén feleztetek, és jelenleg nincsen a tipi. És akkor is úgy nem tovább az időt elkezdeni a díjazottakat átadni. Plusz 35 kategóriával indítanám a 10. helyezésre érte el a DFC csapatot. Kilencedik a Sándor Falva csapatot. Jó helyezésére a BMG csapata. 7. helyezésére a Adrenalin csapata. 6. helyezés. A Huszpalma csapata. 5. helyezés. És a dobogóra Igor Lecsúszta, amelyik helyezés a Green Catch két csapata. És elérkeztünk a dobogóhoz, mielőtt a dobogóhoz én előtt szeretném a díjazottaknak átadni a legjobb kapus részére Kost Zsolt Csákot. Gratulálok! Legjobb játékos Lapsánszki Tamás Taxautó. Dobogó második helyezését érte el Csákon a DFC csapata. És a 20-30 a kategória bajnok veretlenül a Paksautó csapata. Nincsen kiposztó felvétel. Megyünk tovább. Ilyen kategóriában van, az E ligában megyünk tovább. Tizedik helyezést érte a Balázs csapata. Kilencedik helyezés a Zenekar 2 csapata.
8. helyen a Hírös Metszó csapat. Hetedik helyen és a Rigó Golgi csapat. Következő a Lúzer FC csapata. Szakmaz 2 csapata. Ifi FC csapata. Különbséges a tegelemben. Elég a legjobb kapusa, Norbán Zsolt, Lózer FC. Legjobb játékos kategória, Felkenyi Andor, Akadémia. Eddig a bajnoka a Akadémia csapata. Paládé FC csapatából.
a különbözőes ötletet igában is. Legjobb kapusdíja Szabó Gergely, hajrá minden ülés! Szabó Gergely, hajrá minden ülés! Legjobb játékos ligában, Pacsiról Pálmi! A stopó FK csapatát.
lapul egy kicsit, hogy elhetetek. Másodosztály lépik a következő tizedik mérkőzésével, 20-ban egy kicsit csapata. 9. helyezés, a Zenekar csapata. 8. helyezés, Csártól már az kicsit csapata. 7. helyezés érte el a Torpéti Malapó csapata. Jack Jr. csapatával megnyitott. Steffi csapatából kérjünk valami. Steffi. Legjobb játékos ebben a ligában a másodosztályban Kis Péter, a Mário Biszló. Bokrájában Sokolomban Bakasz Jövesztek Kocsolója. Végig a harmadik helyezése, most a nagyon csapatát illeti. Második helyezés érte a Béligában, Lappári Biszló csapata, kérjük a játékosokat, gyertek ki, hisz az érmeket alakadott a harmadikban.
6. helyezést szerezte meg Lackó Békén csapata.
Segítek! Visa! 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 Visa!
Thank you.
Thank you.
Come on.
Következő adásunkat február 16-án kedden este 6 órától tekinthetik meg, melyben aktuális rendezvény felvételen jelentkezünk. Keddadásunk ismétlését vasárnap délelőtt 10 órától, még pénteki adásunk ismétlését vasárnap délután 2 órától tekinthetik meg. Köszönjük figyelmüket, viszontlátásra!